Be here. Soha nem You know akartam itt full lenni. well Huss and the Brown Shadow forced me into this. And besides, my mission was to guide you and the rest of the expedition here, not to get involved in your harebrained research. I couldn't give a damn. Everyone has already started except you. So you just get your butt upstream and help Sauer carry out his research. The idiot is capable of getting himself lost again. Összevesztek. Let your enemy. Mondjuk az ellenséged emlékez. All right. I'm not your enemy, you know. I don't think you understand the gravity of the situation, Leon. If we don't find a specimen of the Goron, the Brown Shadow will... Look, just go find Sauer. Please. Now! Oké. Na. Search the camp before you leave. Ugye az a lényeg, hogy nézzük át a tábort, mielőtt elhúzunk innen. Ez, várjál, ebben talán víz van. Engedjünk vizet. Kulacsba. Be prepared. Achievement unlocked, oké. With this, I'll be able to venture out for as long as it takes to find Sauer. Jó, megvan a kulacs. Aztán mi van még itt? Not what you'd call cute, this Gorun. Just as well they haven't found it yet. Gorun, ez a Gorun, ezt keresik, ez ilyen ősember, hogy mi a szar? Anatomical chart of the mythical Gorun, ugye ezért jöttek ide. Ott egy medál. Can't have been easy for Bauer to leave his... Gertrude. Bauer's daughter. This medal must belong to Bauer. He must have left it. Oké, itt akkor ez megvan. Na. Be kell menni majd ide is, meg oda is. Itt van puska, menjünk be először ide. No one here. Bauer and Jaeger must have already taken off in search of the Gorun. Jó, ez egy kódos táska, úgyhogy azt majd később. Jaeger and Bauer have been a bit heavy-handed with the alcohol these past few evenings. Morale of the troops is at an all-time low. Jaeger meg a Bauer bepiáztak tegnap éjjel, igen. Mi van még erre? Kódot azt nem fogjuk tudni szerintem ehhez. Bemegyek a másik sátorba is hama. I hope you're not thinking of going inside my tent, Kobatis. Akkor mégsem megyünk be. Ezt ugye nem gondolt, hogy bemész az énbe, sátramba. És akkor már nem a keresztnevemen, hanem a vezetéknevemen szólítanak, akkor az már baj. The mountain's dangerous and we're prepared for the worst. I only hope we don't have to use it. Jól van. De még nincs mindig meg minden, valami még hibázik. Mi az, ami még nincs meg? Enter, inspect. Látok mást. Arra nem lehet átmenni. Search the camp before you leave. Szerintem más nincs. Most majd tudok beszélni ezzel. Ebben a sátorban maradhatott még valami szerintetek? Nem úgy néz ki. Lapát. Jó, itt nincs más igazából.
The letters I got from Dana before leaving Kantar with the expedition. It's tough not to be able to receive or give any news since leaving civilization. Oké, itt semmi nincs. Még esetleg a táskát ki lehetne nyitni szerintetek? Meg azt megpróbálhatjuk. Mondjuk az kód kéne. És itt nincs semmi, ha jól látom. Jaeger and Bauer have been a bit heavy-handed with the alcohol these past few evenings. Morale of the troops is at an all-time low. Hát ezt nem fogom tudni kinyitni. Jó, hát ez ennyi. Itt más nincs. Ja, várjatok. Kód. Can't have been easy for Bauer to leave his daughter Bauer's daughter. I sometimes forget I'm not the only one who left behind someone dear back across the mountains. This medal must belong to Bauer. He must have left it behind when he turned in for the night. 040837 0408 1937. Hát ezt nem hiszem, hogy... Jó, hát ezt én se gondoltam komolyan egyébként. I should be able to catch up with Horst by following the road along the river. Hát a baj, ki meg a táborból, az opcionális, ez nem lesz kész. Na mindegy, menjünk ki a táborból, hát. Minden nem lehet megcsinálni. Vándorságom a 37-048, nem jön ki, már csak 4-es izé. I think I'm just going to stay here. De viszont nem megyünk még ki, mert tényleg nem jó így. Itt még valami infónak kell lenni. Körülnézek még, hát találok valamit. Valami itt még nem kerek, valami nincs meg. Valami még hiányzik. Valami még hibázik itt. Itt csak az óra van. The date of birth is engraved. Ja, ez ennyi. Az a láda pedig a befejezése az ilyen. A optionálnak szerintem, és akkor meg lenne. Semmi más nincs. Ó, állj! Ott van ezt még nem néztem meg. Poor animal. Berger's gone out of his mind with this search for the abominable snowman of his. De még így se vagyunk meg. Ajaj. Search the camp before you leave. Még az a láda fog hiányozni szerintem, semmi más. Az a baj. Ezek a saját cuccim, ebbe hiába nézelődök szerintem.
Hope I can get back to sketching the valley, but with Berger putting on the pressure at the moment. Ja, mert rosszul írtam be az előbb azért, most figyelem, hogy mit írtál. Fordítva írtam volna be a kódot? De már az év az nem lehet, mert a Steammel. Oké, meg vagyunk. Bauer, are you little... There her hearse complete understand the brown shadow. Anger should the expedition fail. Being said, you should not hold it against Herr Berger, my fellow scientist. Blame here to be. Kobatis, aha. What comes as no surprise to me if his intention was to sabotage the whole expedition right from the very out. Aha, valótlant állított rólunk, vagyis hát nem rólunk, hanem erről, akit most irányítok levelezésbe. Typical Bauer. Nincs itt más. Jó, ez ennyi. De várjál már, mert mindig nem vagyunk kész. Nem értem. Lehet, hogy beszélni kéne a fickóval? Oké, mehetünk, kész. Nagyon jó, most már jók vagyunk. Most már elhagyhatjuk a tábort, hurrá! Mondjuk azért nem járt achievement. Viszont így már tudjuk, hogy a levélben mit állítottak rólunk. Mi van? Leave the camp. Better get going. Hoztunk vizet. Van nálunk macséta. Más nem kell. Jöhet a Yeti, ja. Autumn is here. We'd better leave the mountains soon, or we won't survive. Anyone there? Van valaki? Van itt valaki? Looks like someone's left their gear over there. Better check it out. Itt van egy fejszénk, egy könyvünk és egy kulacsunk, az nem jó jel. Stopping to read in the middle of the wilds. That's sour all over. Ez sour, pont őt keressük. Itt a kulacs. Must have left in a hurry to have left it behind. Ez baj, és itt a fejsze. One of us must have stayed here. For a rest, maybe? One of the scientists must have stopped for a rest here. Most probably sour. But what made him leave in such a hurry that he left behind all his gear? I'd better have a look around to find out what happened here. Igen, körül kell nézni, ki kell találni, mi történt. Inspect the equipment left behind before you set off. Hát de pont azt csináltam, haver. Mindent meg kell nézni, mert ki tudja, hogy mire ad be izét, érted? Aha. What on earth is that? Ez olyan, mint egy törzsjelzés, nem? That mark must be what caused Sour to stop and rest for a while. Find Sour. I'd better head out and try to find him to clarify the situation. Új helyszín. What in God's name is that?
Ott a Sauer. Sour? What in the world? Shh! Look what I found. A Is lår. that A go room. Yes, it's a go room. Ott a I gorunk. heard him cry as I was taking a break near the path. Ott Hurry, nézi. we must go fetch the others. You go. He looks injured. I'd better stay and try and reach him before the current carries him away. Right, Leon. Okay. Akkor miatta van a But don't ketrec. lose him. El akarják fogni. All right, little fella. Don't move. I'm coming to get you. Feltételező, hogy meg van sérülve. Oké, ugye itt most több irányból lehet megközelíteni a dolgot. The trunk isn't very thick. Jó, száraz a fa. Először szerintem nézzük meg, hogy milyen lehetőségeink too strong vannak. to swim across. Better find another way. Igen, túl erős a sodrás, nem fogunk tudni keresztül úszni. Másik útra van szükség, ez egyértelmű. Ott mi van? All sorts of debris has been carried by the river. But other than trying to build a raft, I Oké, don't know what use it can be. oké. Használjunk el a fát, és akkor tudunk építeni egy átjárót. Ez lesz az. Fogjuk meg a fát. Hát ott volt a fejszín, a macsétával vágjuk ki a fát, ez nagyon derék. Bölcs. És nem hallja meg a izé? Túloldalon a lény. Itt már komolyabban ütjük. Dől a fa! Easy, Leon. Now's not the time to get a dunking. A marha. Reach the Kurun. Ilyen majom valami. Ilyen... Ja. Take it easy. I'm not going to hurt you. I just want to look at your wound. Szegény. Nem tudom egyébként az embernek mi asszarért kell beleavatkozni mindenbe. Show I mean no ill. Nos, miért ne éljen, érted? Ott kell hagyni, hadd éljen. Hardstack, Biscuit, Mountain Machete, Gourd of Water. Mit adjunk neki? Adjunk neki süteményt? There you go. De milyen frankó bőrnadrági van, figyeld már. Good boy. It's all right. Don't be afraid. You're all right, fella. Good boy. Eat up, fella.
Nem tudom, nálunk a száraz kekszre szokás inni a vizet, szóval majd utána. Jogi van. Nem jött be? Ott van körülötte a víz, miről beszél? Mikor a sivatagban lennék, megérteném, de nem. It's good, isn't it? Leg broken. I just want to look at it, all right? Eltört a lába. Look, little fella. If you let me see your wound, you can have another biscuit later. Yes? A biztos érti, amit mondasz. It's broken, all right. It must be very painful. És sajnálom, mert én aranyos amúgy. If I could clean the wound and brace your leg, we should be able to get you back to camp and make it better. Hold on. I'll be right back. Just be patient, little fella. I'll be right back. Hát csak a többiek ne jöjjenek ide érte. Az a baj. Attól tartok, hogy majd el fogják vinni. Oké. Kell nekünk a bot. There's 2 bits of driftwood washed up there. Szia, Misi! Ez tökéletes lesz, ugye? They're straight enough to help get the Gorun back to camp. Simbe rakjuk a lábát szegénynek, azt akkor az úgy jó lesz. Ott van még szerintem valami. De jól, nem mennék keresztül a lábán. I could use those creepers to tie up the Gorun splint. They seem to be stuck. Igen, a gyökereket tudjuk használni kötél helyett elvileg. Wow! És most? They should do fine to hold the Gorun splint together. Jó, szuper. Jó, és akkor most próbáljuk meg sínbe rakni a lábát. Here we go, fella. This is going to sting a little. Óvatosan. There, wasn't so bad, was it? Now we just need to find a way to get you back across. Az micsoda? Az nem arany. Valamit ír. Hey, did you do that, little fella? Well, better drawing than talking, huh? Jó pofa egyébként ez a szőrmók.
Now we just have to wait for the others. Ugye? Huh? Ah, you want another biscuit? You learn quick. Na, rákapott a süteményre. Látod, Desert? Mondtam én, nem a víz kell neki. It was a young specimen, my darling Dana. Almost like a Ja, child. akkor simbe kell rakni a lábát, meg a morzsákat szórod rá, mi? I knew this was a creature endowed with reason. When my companions joined me, I immediately sensed we did not share the same point of view. De nem alakul jól. They seemed blinded by the discovery. They couldn't see the individual. Milyen jellegű tanácsot, harcos? Még nem értem, hogy mivel nem vadállat, nem tudom, minek rakták ketrecbe. Tök érdekes. What is wrong with it? Fruit. Have some fruit. You shut him up in a cage. What do you expect? He's frightened. Shut it up, or I'm going to gag it. What's that? Jönnek a társai. Tiprátok nagyobbak lesznek. Locate the source. Találjuk meg a helyét a izének, a üvöltésnek. De hogy? Csuvakka. Pass me the rifle. Must be the Gorn's mother. If we give it back, she'll yeah, probably leave. And deprive us of an adult specimen? Are you mad? Look at the size of her burger. Wound her, and we'll never get her back alive. Who said we need her alive? They can't all be live specimens, can they? Baszki. No! Van benne erő. Hát, harcos nem tudom, igazából ez fejbe dől el. Hogy valamit nagyon szeretek csinálni, hát igazából nem tudják elvenni a kedvemet. Hogyha valami nem kívánatos személy van, azt meg ki kell zárni, aztán kész. Én legalábbis úgy vagyok vele. Bauer, wait. You saw. It was an accident. He was going to kill the Gorin, sir.
I had no intention to. Passza. Shut it, assassin! Olyan erősen ütöttük meg a fickót, hogy meghalt. Az kemény. Úgyhogy harcos, én azt mondom neked fel a fejjel, azt nem tudom mi történt, de csináld azt, amit szeretsz, másnak a véleménye meg olyankor nem számít. Ezt fejbe így próbáld meg eldönteni. Nem más éli a te életedet, hanem te a sajátodat. Na. Try to escape. Meg kell próbálni elmenekülni valahogy. Oké, van ott kavics, mi van még itt? Oh dear Lord, Burger. I'm sorry. De hogy a picsába halt meg egy... Mondjuk, hogyha nagyon szarul találta el... That stone looks sharp enough. If I can reach it, maybe I can cut myself free. De hogyan érjem el ezt a követ, gyerek? Lábammal elérem a követ szerintetek? Nem úgy néz ki. I'll bring him some soup. We can't let him starve to death. Hozzak nekem egy kis levest. Bastard doesn't deserve food. Typical horse. Átkozott nem érdemel ételt. Nem kell ide a kő. Aren't you afraid I was going to run for it? Várjál, de ezért attól függ, hogy mi ma hosszabb. Reggel tény, hogy van olyan, ami hosszabb reggel, de ez nem biztos, hogy a lába. I came across a letter from Bauer that made me the scapegoat for everything that's gone wrong. Bauer had been planning this for some time now. Well, that's not how it's going to be. I don't agree with what you did. But you don't deserve what Bauer and Jaeger intend for you. You must pretend to be tied up. Wait for them to fall asleep. Segít nekünk megszökni. De jó fej. Then take your gear and get as far away from here as possible. Hear me? De jó fej. Yes, but what? Jó, akkor ez szerint a baleset miatt ugye kénytelenek vagyunk felszívódni. És így nem tudok visszamenni a... Nem tudott visszamenni a Danához a fickó. Így akkor most már ez érdekes, így most már dereng a levél, hogy miért. Ja, és ez volt a levélben, amit leírt, ugye, hogy miért nem tudott visszamenni. Where my escape will lead me over the coming weeks, or what my life of a murderer on the run will be like. 1937 tele. Én gondolom most kaptam a csaja üzenetet. Always remember that my love for you is as strong as ever, and that my greatest desire is to hold you in my arms. Tűha. I love you more than anything. Ez a testtartás, ez nem túl Leon, jó. your Highland painter. Dana! Oh my goodness! Dana! What's wrong, Puppet? Lena, come, quick! Elájult a soktól a nő. Vágám Brücke der Nebel, Bridge of the Mist. Dear Diary,
So much has happened since I received Leon's letter a few days ago. I'm slowly recovering. Today, Lassan Papa and felépülök. Mama told me that I was going to leave for a while. I'll explain what's going on, but I don't know where to begin. I need to gather my thoughts as I finish packing my Aha, a suitcase. szülei azt mondták, hogy el kell hagyniuk ezt a helyet, gondolom a háború miatt. De várjál, terhes a csaj. Bár én szerintem ez nem a... Ez tudja, hogy terhes a csaj. Be kell pakolni a bőröndöt. Hű. I can't believe Leon is on the run, all alone in those mountains in the middle of winter. Az kemény lesz. I need to finish packing my suitcase before we say goodbye, dear diary. Come on, Dana. There were enough tears already. Dana rózos Csepi. As I said, dear diary, I'm leaving tomorrow. Papa and Mama are sending me to a sanatorium out of town for a few months. They Szanatóriumba say it's küldik. for continuing my convalescence. In other words, to send me and my secret away from prying eyes. Ja, akkor biztos, hogy terhes, azért küldik el My szanatóriumba, és parents have accepted the offer from my megtartja longtime magának a friends, the titkot. Zimmers, to pay for my hospitalization at the sanatorium. WTF, mi van itt? The Zimmers said it was in the name of their long friendship with Papa and Mama. Ja, várjatok csak, nem azért, mert abban az időben a házasságon kívül But I think terhesség they az feel nem bad volt that they can valami afford to üzés. stay bargain in the brown shadow, Nem is az, hogy whereas engedett, Mama and hanem Papa can't. nem volt annyira toleráns. Szia Mihály! És lehet, hogy az miatt megy el a csaj. Angel úr, szia! The ideal summer and winter resort in the most picturesque and enchanting spot looking over the river Dombra. Well, Aha, let's hope that's true. akkor azért. Jó, pakoljunk be a izébe. Bőröndbe. I was planning to give up all my old toys and dolls. But now I guess I'm going to need them in a few years. Na, konkrétan mit kell bepakolni? Pack the sanatorium brochure, pack the photo of your parents, pack your cough medicine. A brosúrát kell, ugye, az ilyen beutaló szerintem, a izét kell, a fotót a családról. Poor Papa and Mama. They were devastated when the doctor they called after I collapsed Az lesz discovered my az. secret. That secret I dared not speak about to anyone. Not even you, dear diary. Now I can tell you. I'm pregnant, dear diary. Leon is the father. There were a lot of tears and screams when the doctor told Papa and Mama. But they finally decided to pretend that the baby will be the foster child of a missing relative. Meg ugye azt se tesz jót szerintem ennek a dolognak, hogy I know lényegében everyone expects me to feel guilty, a Leon az most but egy dezerter I can't help thinking of és names. ugye gyilkos. If it's a boy, of course it'll be Leon. To bring his father good luck. De lehet, hogy inkább ez a nagyobb probléma. I think I'll call her Anna. Mama says Leon is nothing but an unscrupulous adventurer who took advantage of an innocent girl. Desert But I őr, know it's ja. not true.
Papa looks 10 years older since he learned of my pregnancy. But what seems to have affected him the most was to ask Herr Zimmer for help. Hát igen, rosszul érintette a szülőket is ez. Azt mondja, hogy az apja 10 évvel öregebbnek néz ki, mióta megtudta, hogy terhes a lánya. Hát vannak ilyen balesetek. I'm almost done here. I just need to add my medicine. Junta inspired me, I guess. Oké, rakjuk be a brossúrát. Rakjuk be a családi képet. És akkor pack your és akkor valami gyógyszer még hibázik, az nincs nálunk szerintem egyelőre. Kell még egy gyógyszer. Hol a gyógyszer? Oh, and a little souvenir of them would be nice. Gyógyszert kell keressünk. Luke. Én vagyok az apád. Jó, viszont akkor a napló után meg is tudjuk, hogy a szanatóriumba került át a csaj. Papa and Mama have locked me up in here since they discovered my condition. Bezárták a szobába, mióta rájöttek az állapotára. Let alone going to the academy. Na, a gyógyszert keressük, a gyógyszert, mert azt keresem már itt egy ideje. Hol a gyógyszerünk? Ott lesz, megvan. Itt a gyógyszer. The medication to treat my cough. Mama is forcing me to take it again since I collapsed after getting Leon's letter. I should pack it. Oda, haló, oda. Öreg. Mászkálsz nekem itt. Oda, úgy, köszi. Gyógyszer befele. Igen, és akkor elmehetek, befejeztük a pakolást ezzel. Well, that should be it. Close. Kész. All I need to do now is to conclude my diary entry and hide it somewhere safe with Leon's letter. Jó, ugye most annyi lesz, hogy el kell dugni a izét. Say goodbye to your diary. El kell dugni a naplót valahova. Say goodbye. Búcsúzó, leírom neked. Now you know everything, dear diary. It is now, I guess, the time to say goodbye for a while. Egy időre búcsút kell mondjunk egymásnak. Na. Be a játékládába, azt viszlát. Ugye ez volt az, amit mi megtaláltunk. Tetszik egyébként, hogy így változnak a idősíkok, és látjuk a közben, amit kiderítünk, hogy ott mi történt, és miért úgy történt, ahogy történt. Na, jó az a játék. All I can hope now is that Leon will survive winter in those faraway mountains. And that he will find a way to come home and clear his name. We will wait until then, me and the baby. És látjátok, itt már összekeverik a két idősíkot, és mi ülünk most a tükör előtt. Tök jó. És a leírtak alapján ugye gondolom most elképzelte a csaj ezt az egész történetet, amit lezajlott. Me and the baby? Do you still think there might be a family connection between you, Kate Walker?
Kíváncsi leszek, hogy a végén milyen családi kapcsolat lesz, vagy hogy mi lesz az összeköttetés közöttük. I have really no idea. It's... Nem tudom, mit jelent ez a plausible. I don't know, but every time we find a new piece of the puzzle, Dana's story becomes more complex. What do you plan on doing now, Kate Walker? Menjünk a szanatóriumba szerintem. According to the diary, Dana left for a sanatorium outside of town. The records might tell what became of her and her baby. But before we go, there's something that's been bothering me. What is it, Kate Walker? Valami még zavar minket. The pogrom that Frau Heigl told us about, the one during which the house and the neighborhood were ransacked, happened in 1938, if I recall correctly. Dana said that she was leaving for the sanatorium for a few months at the end of 1937. Indeed, Kate Walker. So it is very likely she was safe and sound over there when the pogrom a harcosadat mindig idő kell, fel a fejjel, aztán But what if? előre. What if she was home ne hátra. with her baby? Nincs I need megállás. to be sure before we leave for the sanitarium, Oscar. We need to search the neighborhood for more evidence. All right, Kate Walker. Where you lead, I will follow. As long as you don't forget your bag. Trust me, Oscar. You're the only friend I've got right now. I ain't losing you. Harcos, van egy trükkje ennek a dolognak, mindig légy erősebb, mint az, amit magad mögött hagysz. Ennyi az egész. Tudom, könnyű mondani, de én így csinálom. Valami szar történik. Jelenlegi állapotnak mindig erősebbnek kell lenni, mint az, amit magad mögött hagysz, ennyi. Na, húzzunk. Find out the latest news of WAG and find out about the program. Igazából elméletileg Threats, riddled with misspellings and signed Frank Huss, that member of the Brown Shadow who had it in for Leon at the refuge. Looks like he never forgave them and was after Dana during the pogrom. Indeed, Kate Walker. But the very existence of this message could mean she wasn't home when those tragic events occurred. That's a good clue, I guess, but I need to find more. Oké, kell meg ilyen bizonyítékokat találni, vagy hát, ja. So, according to that letter, Dana was supposed to stay at the sanatorium until December 1938. Looks like there were medical complications. Nézzük csak, please accept my heartfelt thanks for the new donation Herr Zimmer made to institution on your behalf. Pleasure to inform you that Dana can remain with us until the sun again, you ask, is indeed the most reasonable thing to do regarding the her half. Please rest again. Jó, oké. Én köszönöm levél, mert ez a Zimmer család támogatta ezt a helyet, ahova ment ezt a szanatóriumot, ahova ment a csaj. Azt köszönték meg levélbe. Itt van Danának az a zsebkendője, emlékeztek erre? Dana's initials. Na mi van még itt, gyerekek? Valamit még csak találunk. Haló. Aha. We were on the other side of this wall earlier, Kate Walker. It's like we've gone through a looking glass. I do not understand, Kate Walker. Forget it. I don't know what I'm saying. If you say so, Kate Walker. Jó, várjatok, valami még nincs meg. We were on the other side of this wall earlier, Kate Walker. Igen, ennek a túloldalán voltunk korábban. Oké, akkor itt elméletileg más talán nincs. Ugye? Ja, úgy néz ki. Na, hát akkor go ki.
Na, itt jelenleg végeztünk. Mit kell megcsinálni? Itt meg körül lehet nézni. Ackerman, Fisher, Yorga. I can't find Dana here. In loving memory of all those who lost their Dana lives nincsen rajta ezen. Megemlékezős cucc. Hát ugye nem is lehet rajta, mivel esetleg itt. Keller, Meyer, Ortel. I'm getting close. Menjünk arrébb egyel. Otto, Pfeiffer. What if? Some of the names are covered up with dirt. How could I clean it? Zsebkendővel. Itt lesz, amit keresünk szerintem. Anton and Lena Rose. Dana's parents. Oh God. They were killed during the pogrom. Lemészárolták őket. It doesn't look like it, no. A szülőket a háború alatt, ugye? Komoly. Storm warning. Protests in the neighborhood and a big storm coming tonight. Ez meg is van. I sure wouldn't want to be in the mayor's Find shoes out right about now. the programs. Anyway, I'd better focus back on Dana. Hű. Ez a sztori egyébként eléggé ilyen szívhez szóló. Megpróbál beszélni a kereskedő csajjal, hogy mond-e valami okosat. Hát ha. Most, hogy találtunk egy csomó ilyen... I hope you won't hold it against me. Jó, szerintem ő már nem fog nekünk semmit sem mondani. Meg kéne fejtenünk ezt a rejtét. Find out about the pogroms. Huh. According to that book, the pogrom occurred at the beginning of November 1938. Oké, meg kell keresnünk idővonalon azt, ami kell. Azt mondja, hogy Bronze Shadow Organized Night of Program. Ez program community specialty members living on Bridge of Mist. It's declared that again after in bombing. Lapoz nem I lehet. think that's it, Oscar. We know that the pogrom occurred at the beginning of November 1938. Dana's parents, Anton and Lena, were killed, that's certain. But Dana was supposed to be at the sanatorium back then. Which seems to be confirmed by that message Herr Hoss left in the house, Kate Walker. Exactly. So I guess we're done here, Oscar. Let's take the tram back to the guest house. We'll try to find that sanitarium first thing tomorrow. Na, menjünk a szanatóriumba, mondtam, hogy ez lesz. Oké.
Vissza kell mennünk a guest house-ba. És akkor holnap reggel indulunk. There she is. The famous Kate Walker. Sorry, what? Ez kicsoda? Honnan ismer minket? Dana Rose. What? Ez a Dana Rose, nem I lehet. knew her very well, you know. Azért mondom, ismerte. Waiting for the tram, aren't you? Well, we'd be better off speaking at the guest house. I hear there's a storm coming. Jaj, gyerekek, ezt tudom Pleased to ki. make your acquaintance, Miss Walker. Colonel Blake. Ez volt a fotós Colonel nő. Blake or Fraulein Junta. Junta, azaz. Connecting the dots, are we? You're a very Fel clever lehet young ismerni, woman. tök jó. But you must be eager to know why I'm here in front of you, bearing the surname of one of Her Majesty's military officers. But here's our tram. Would you be so kind? Megöregedett. Hát gondolj bele, hogyha most számolgatod az éveket, azért ott van már rendesen a 90 környékén. 80. Unexpected Encounter Achievement. So, Miss Walker, you've been rather quiet. I would have thought you'd have some questions for me. No? Why did you change your name? I didn't. I just took it back. You see, I was born and raised in London. My parents were diplomats from Austria. Janet Blake was always my real Aha, ez volt az eredeti neve, And how Janet did you Blake. become a British military officer? It doesn't sound like the usual career path for a famous artist. Very true indeed, Miss Walker. But I actually have been both during my lifetime. The British Secret Service hired me as soon as they heard I was going to work close to the Brown Shadow in Osterhull. Back in Jók, jó, szétvezelek a that csatornán, was köszönöm szépen a just követést. before I met Dana at the refuge. So you were some kind Üdv a of csapatban, double érezd jól agent. magad. Szia, szia. You make it sound more romantic than it really was, miss. But yes, I guess one could say so. You mentioned the guest house. Are you that other guest I heard about? Indeed, Miss Walker. It's actually Frau Wagner who told me about you. When she told me that you were looking for Dana, I Ugye knew most I had to talk to a nő is ott ugyanott szállt meg, ahol mi, és onnan tudja, hogy keressük a... Keressük a Danát. The rector then redirected me towards the Bridge of Mists. And that's how I ended up wandering up and down it, asking about a mysterious American woman with a painting. Jó az a sztori. I guess you have new information about Dana for me? I might very well indeed, Miss Walker, but what if you told me first what that little investigation of yours has dug up about Dana? Alarm was on the run, straight to the point, then I left for a sanatorium. Áj, baszki, várjatok, mi legyen? Meg kell mondani neki a... Hát nem tudom. Straight to the point. A straight to the point, az maradjunk a tárgynál, nem? Nem? I know Dana was very concerned about Leon being on the run after the death of that scientist, Herr Berger. I can't blame her. How could he survive through the winter
all alone in the mountains in a strange country. How could he? That's exactly the right question, Miss Walker. That origin expedition in Baltayar. What a mess that was. Oké, mondjuk azt, hogy Dana elment a szanatóriumba. I discovered today that Dana became pregnant that summer of 37. Leon was the father. So her parents decided to hide her in a sanatorium outside town. Which, I assume, saved her from the night of the Brown Shadow pogroms in Vagan. You assume right, but her parents, on the other hand. Yes, I heard they didn't make it. Poor bastards, if you'll pardon my French. So, that's basically all I know. Can you tell me what happened to Dana after she left for the sanatorium to have her baby? I must confess, Miss Walker, that I was afraid you might overlook some of the painful information here, which is clearly the case. What do you mean? Look, I think it would be best if we stay in this carriage until the very end. I know it is an odd request to make, but you really must see this for yourself. Well, Until then, I recommend you look outside the window. I guarantee it'll be worth your while. Visszamegyünk szerintem a izébe, a fogadóba. Ezt ott fog nekünk mutatni valamit. Köszi szépen, arcos, köszi, kedves vagy. Köszi szépen, még egyszer. Hát én mindig mondom, srácok, itt érezzétek jól magatokat, az a lényeg. Ezért is van ennyi és széles körű tartalom, mindenki megtalálja magának megfelelőt, mert ugye én meg olyan vagyok, hogy mindennel is játszok, mindenhez is hozzászólok, hogyha tudok. Azért ez kemény ez a villamos hálózat, nem? Hogy még így a vízen is tud menni. Nagyon komoly. Na várjátok, ezek most hova jöttek? Tetszik ez a világ, mert olyan szolid egyébként, nem kapkodnak úgy olyan normális. I'm sorry, Miss Walker, but chasing you around that bridge was more exhausting than I thought. That's okay. I can wait. Ah, nonsense. I know how eager you are to find out about Dana, so you go first. I'll meet you at section 08. Kicsit megpihen a nő, mert fárasztó volt neki az átkelés. Can't you just tell me what we're doing here? Szia, Peti! I know it must seem cruel, speaking in riddles and keeping up this mystery like a bloody fortune teller, but I promise you must see for yourself. Okay then. And don't forget, miss, section 08. Find it, and I'll meet you there. Oké, szóval a section 08-be kell mennünk. Cold as hell here. Nézzük, menjünk oda. Kíváncsi vagyok, mit találunk. Azt mondja, ott fogunk találkozni.
Great against Sven az ilyen mocsár, nem? Svens are not only the immortal symbol of our town, a living. Please do not feed the... Ja, Sven az hattyú, bocsánat, miről beszélek? Aj, látszik, hogy már jön az este. Oké. Legalább tanulom én is az angolt közben. Na mi jót melózol, mesélj már. Jaj, nem megyünk innen sehova, várjatok. 8. Oh, 8. How the heck do I get myself into these situations? These ruins, they look like they're from the Middle Ages. Ezt sosem mondtad. Raktár van udva... Ah! There's something sinister about all this. Have no fear, Kate Walker. The sun's setting, and you're all alone in an the isolated and derelict place. Hát kitartást kívánok neked. Azt meddig vagy estig? Thank you, Oscar, but please do me a favor. Stop trying to reassure